Várjál. Direkt odáig mozol már érni. Duda. Milyen? Zabálni. Kis Buda. Fincsi? Úgyis. Ham? Ja, még ham? Itt van még. Kis csillagokát. Igen, ilyenkor vannak neki néha vízek. Van ilyen vízek? Ezt megegyem meg? Milyen tudácska? Kicsi drága bugárka. Hagyjak még? Ha. Veszi? Veszi még? Igen. Na ezt kap be, öcsém. Na jó, kész vagyunk. Buda. És vizecske van? Várjál, hagyd meg. Nem mondom el ezt. Ide. Na. Még egy kicsit meges gyere, Duda. Ham. Vízre is mit tudom. Bocsánat. Hát már nem szarida van, igen. Na jó van.